Sziasztok! Én Melody vagyok, és ez itt egy újabb mányú EPS videó lenne. Hát igazából ezt a videót tegnap kellett volna felraknom, de nem volt időm, és nem is szerettem volna. Szóval igen. Már lehet, hogy említettem, de azért elmondom még egyszer, hogy a jófogással rendeltem. Már nem tudom mennyi forint volt, 650 talán, és hát igen. Ja igen, és csak egyet rendeltem, vagyis egy darabot. Szóval hát így néz ki, szerintem nagyon édes, és megvan Palotás Adél 11-nek. Kicsit itt koszos, nem nagyon látszik a videóban. Itt van, hogy LPS, itt egy kicsit le van kopva a farka. Igazából ezek nagyon engem nem érdekelnek, szerintem nagyon édes ez a kutyus. Szóval ennyi lett volna ez a videó, hát elég rövid lett, de hát igen. Azért remélem megértitek. Szóval én most elbúcsúzok, és hamarosan jön a következő videó. Sziasztok!